Sziasztok, Orsi vagyok, és tegnap érkeztem meg Szentcsenbe. Körülbelül egy órája voltam a városba, amikor belefutottam ebbe a vintage shopba, amit most itt láttok mögöttem, úgyhogy menjünk be és nézzük meg, hogy mi van bent. És most, hogy bejöttünk a boltba, az első, amit kiszúrtam, az, hogy tényleg rengeteg a választék. Óriási Chanel kollekció, láthatunk itt egészen az 1986-os daraboktól a mai darabokig. Viszont ami kiszúrta a szememet egyből, és pont az előző videómban hívtam fel rá a figyelmeteket, hogy nagyon könnyű hamisítványokba belefutni. És ezek szerint Kínában is. Hogyha jobban megnézzük ezt a táskát, elsőletesre nem feltűnő, mert egyébként egy nagyon szép hamisítvány. Tehát ez már a drágább hamisítvány kategóriába tartozik. Viszont ami itt egyből feltűnő, hogy nem kéne, hogy legyen eldolgozása a pántnak. Ezt az előző videómban láthattátok, hogy milyen az, amikor szépen el van dolgozva egy pánt, és hát ha kinyitjuk, nem tudom most mennyire fog hallatszódni, de nem hang nélkül nyílik. Enyhén zörög, és ez sajnos azt jelenti, hogy ez egy hamis Chanel. És hát az a legparább igazából az egészben, hogy nagyon sok táska itt eredeti. Szóval most pont kiszúrtam egy nagyon egyértelmű hamisítványt, viszont a legtöbb táska az tényleg eredeti. Itt van például ez egy régebbi darab, és ez például teljesen eredeti. Egyébként nagyon imádom, hogy kaptam ilyen kesztyűt tőlük, hogy mindenhez hozzá tudjak nyúlni. A lényeg az, hogy nagyon oda kell figyelni, ha Kínában vásárol valaki, mert nagyon jó árakon lehet egyébként beszerezni Chanel táskákat. Tehát például ez a táska is 2 millió helyett csak majdnem 1 millió, ilyen 900, kicsit több mint 900 000 forint. Viszont tényleg körültekintőnek kell lenni, hogyha az ember Kínában vásárol, mert borzasztó könnyen megtévesztenek. Az ára is egyébként teljesen hiteles lenne, tehát hogy otthon Magyarországon egy picit drágább volt, viszont egy eredeti áron egy Chanel Square Bag 1 millió 5-ért az egy nagyon jó ár lenne, hogyha eredeti lenne. Na, és képzeljétek, találtam még egy hamisítványt. Ezt csak azért mutatom meg, mert az előző videómban azt is említettem, hogy ha bárhol kilóg a cérna, mint itt is láthatjátok ezen a táskán itt a pántja alján, az biztosan kamu. Tehát, hogy ezek a márkák, de semmelyik, tehát nem csak a Chanel, de se a Saint Laurent, se a Dolce & Gabbana, se Versace-nél, ezeknél a kategóriájú márkáknál olyan eldolgozásmód van, hogy nem látod a cérnát, tehát nem lóghat ki sehol egy cérna. Esetleg akkor, hogyha valaki széthordja a táskát, megtörténhet, viszont nem kellene így kinéznie egy vadi új táskának. Ilyennek nem kéne történnie. Úgyhogy sajnos egy kicsit, megmondom őszintén, csalódott vagyok, mert amellett, hogy tényleg nagyon jó árakon találok eredeti dolgokat is, egy olyan ember számára, aki annyira nem ért hozzá, és tényleg csak jóhiszeműen bejön egy ilyen szép üzletbe, ahol ennyire nagy a választék, ennyiféle márka, tényleg mindent is lehet itt találni komolyan, azt nagyon könnyen megtéveszti a hely. És igen, mert az áraik is abszolút hitelesíti, tehát hogy nem gondolná. Tényleg, hogyha valaki egy kicsit is nem ért hozzá, baromi könnyen át van ejtve, és kidob 1 millió, 2 millió forintot akár egy olyan kamu cuccra, amit megkapsz egyébként 200-ért, mert ez egy minőségi hamisítvány. Viszont nem adjuk fel a keresést, és el szeretnék menni, kinéztem a neten egy nagyon-nagyon-nagyon nagy üzletet, mindenféleképpen szeretném látni. Tehát az egy óriási üzlet lesz, és ott inkább second-hand termékek lesznek, tehát hogy kevésbé lesz ilyen reseller hangulata, mert ott lesznek olyan darabok, amik jobban el vannak hordva, viszont nagyon kíváncsi vagyok az árakra, a termékekre, és tényleg arra, hogy vajon ott találok-e fake dolgokat. Itt van, képzeljétek, megtaláltam Rogán Barbara táskáját, biztos, hogy hallottatok már az ikonikus Mini Kellyről, amit hatházi bemutatott, és képzeljétek, meg is találtam, valószínűleg itt egyébként jobb áron mozog ez a táska, és nem 120 millióért, mert ezek használtak, bár egyébként ki tudja, majd lehet, hogy rá is kérdezek, gyönyörű. Mint látjátok, ezek be is vannak csomagolva, tehát tényleg a Mini Kelly az egy drágább kategóriás táska, tehát hogy a Birkin, ami nagyobb méretben, olcsóbb, mint egy Mini Kelly, úgyhogy tényleg ezekre nagyon vigyáznak, kizárólag kesztyűben lehet hozzájuk érni, és mint látjátok, abszolút pormentesen tartják, mindentől elzárva. Egyébként gyönyörű ez a táska, tehát hogy
megértem a választást. Valószínűleg, hogyha lenne most 120 millióm, amit csak úgy el tudok költeni egy táskára, lennék annyira hülye, hogy elköltsem, mert amúgy imádom, tehát gyönyörű, úristen, na jó, vissza is tesszük, mert a végén rám szólnak, hogy mit tapperolom itt a dolgokat. Egyébként gyönyörű dolgok vannak. Na és megtaláltuk a Mennyországot, eljöttünk egy óriási second hand üzletbe, az a neve, hogy Zir. Nem vagyok benne biztos, hogy jól ejtem, viszont tényleg elképesztő a hely. Egy hatalmas üzletet képzeljétek el, ami tele van luxusmárkákkal, Chanel, Saint Laurent, Gucci, Versace, tényleg minden, és ezerféle változatban. Most viszont átjöttünk egy másik boltban, mert nagyon nagy volt a hangzavar, emiatt nem tudtunk ott forgatni, viszont ahogy látjátok, itt is elképesztő dolgokat lehet találni. Tehát itt állok éppen rengeteg Chanel táska előtt. Gyönyörűek egytől egyig, és nagyjából féláron van minden. Ahogy itt számolgattuk, egyébként nagyon jó rendszerük van, be kell szkennelni a QR kódot, és egyből be is dob az oldalra, és látod az árat. És így igen, nagyjából féláron mozog minden, és azt mondta az eladó, amire nagyon kíváncsi vagyok, hogy lehet alkudni. Úgyhogy visszamegyünk valószínűleg, és megpróbálok én is alkudni. Még nem tudom, hogy pontosan mire, de tényleg óriási a választék, szóval szerintem el fogok tölteni egy pár órát, mire kitalálom, hogy mit szeretnék. És amit nem hagyhattam ki semmiképpen, hogy megnézzem a Birkin kollekciót. Akkora választék van itt Birkinből, Mini Kellyből, tényleg mindenből egyébként, hogy elképesztő tényleg. Én szerintem nem is láttam ekkora óriási készletet egy helyen, egy bolton belül, hihetetlen számomra. Nyilván ez azért nem annyival olcsóbb, mint külföldön, sőt egyébként a Hermésben olcsóbb, csak nehéz beszerezni. Olyan szempontból érdekes most ez számomra, hogy az előző boltban ugye láthattuk, hogy ez a Chanel táska ott volt 1,5 millió forintért, és hamis volt. Na most megnéztem ezeket a Birkineket is kicsit közelebbről, onnan lehet egyébként kiszúrni a Birkineknél, hogy eredeti-e vagy sem. Nem könnyű, és nagyon-nagyon jó hamisítványokat csinálnak belőle, de a varrásukon látszik, ugyanis a Birkint ezt kézzel készítik, tehát kézzel varják, és emiatt nem teljesen egyformák a varrások, tehát van egy pici eltérés, és nem az a kifejezetten gépies vonalvezetés látszik a táskákon. Úgy viszont, ahogy látom egyébként, meg eddig amiket megnéztem, nem néztem végig mind a x 100 darabot, viszont amiket eddig végignéztem, az mind egytől egyig eredeti. Viszont sajnos itt is sikerült belefutnom egy hamis táskába, ugyanígy nézegettük a Chaneleket, és ugyanúgy, mint az előző boltban, ott volt az eredeti, tényleg gyönyörű square bag mellett egy másik, ami sajnos nem volt eredeti. És nagyon érdekes, mert egyébként az oldalon azt írják, hogy minden termék felülvizsgált, minden ellenőrzött, és ehhez képest ugyanúgy ott volt a hamisítvány, és ugyan többnyire tényleg igaziak a táskák, tehát tényleg most már az előző tapasztalat után nagyon körültekintő voltam, és minden márkából az összes táskát végignéztem, legalábbis amik tetszettek, és többnyire egyébként eredetiek a táskák, viszont sajnos, mint láthattuk, bele lehet futni egy-egy darabba, ami nem eredeti. Az a tanulság, hogy neked kell ellenőrizned a táskákat, és neked kell azokra a dolgokra, amiket egyébként elmondtam az előző videóban is, meg most is, kilógó célnaszál egyből feltűnő. A pántnak az eldolgozása, a varrás, a táska tartása, arra mondjuk kicsit nehezebb odafigyelni, de tényleg ami nagyon-nagyon szembetűnő, főleg a Chaneleknél, az a pánt. Úgyhogy azt szerintem ki lehet szúrni, és tényleg az a tapasztalat, hogy kénytelen vagy ellenőrizni, mert bele lehet futni, és ki lehet fogni azt, ami hamis. Szóval jön velem haza ez a táska, egyszerűen nem tudtam otthagyni. Ez egy gyönyörű mini Dior saddlebag, és elképesztő jó áron jutottam hozzá, úgyhogy úgy döntöttem, hogy ezt tényleg nem lehet egyszerűen itt hagyni.
Az eredeti ára 1.500.000 forintba kerülne, viszont itt képzeljétek, nem fogjátok elhinni, 340.000 forintért jutottam hozzá, ami elképesztő ár. Tehát Európában egy ilyen táskát ennyiért teljesen esélytelen, teljesen eredeti, gyönyörű, tehát én most ugrálni tudnék örömömben tényleg, szóval, hogy így életem első Dior táskája, és oda vagyok érte. Úgyhogy ez egy sikeres nap lezárása lett. Hogyha tetszett a videó, iratkozzatok fel, nyomjatok egy lájkot, és találkozunk a következő részben. Sziasztok!